Kellemes szép vasárnap délutánt kívánok mindenkinek, ez a VR, vagyis a vasárnapi ráadás, az Andrews City Life nem heti rendszerességgel jelentkező tartalma. Most pedig folytatni fogjuk a nagy sikerű Anno 1800 sorozatot, amely szilveszterkor debütált. A mai részben rá fogunk menni az expedíciókra, illetve arra, hogy felfedezzük az új világot, és innentől kezdve mindenki beírhatja a fiú-lány, vagy az Anno 1800 világához illően inkább a hajós naplójába, hogy ezentúl minden hónap utolsó vasárnapján kapni fogtok egy Anno 1800-as tartalmat, ahol ezt a játékot fogom folytatni, és remélhetőleg a végére az összes kiegészítőnek a rejtelmeit meg tudom mutatni. Ez az Andrews City Life vasárnapi ráadása, jön a főcím, és utána kezdünk. Akik nem nézték az előző Anno részt, azoknak ide belinkeltem, érdemes azt is megnézni. Röviden ismertetném az előző résznek a tartalmát, tehát egy új szigeten kezdtük meg a működésünket, meghódítottunk egy másik szigetet, találkoztunk már mind a három versenytársunkkal, Omarával, Quinggel, illetve Willy Whipplestockkal is, és folyamatosan fejlesztettem mind a két várost, New Year City-t, illetve Monte Cristót is, de az új világot még nem sikerült meghódítani, úgyhogy a mai rész az erről fog szólni, hogy hogyan építünk hajókat, és hogyan fedezzük fel az új világot. Az előző rész pedig ott ért véget, hogy sikerült elérni a harmadik szintet, a kézműves szintet, amellyel számos új lehetőség nyílt meg, többek között az expedíciók is. Szóval akkor itt hagytuk abba az előző résznél, hogy a munkásokat fölfejlesztettük kézművessé. Még ezt egy-két esetben megcsinálom, csak úgy, hogy a kézművesekből munkaerő hiány ne keletkezzen. Még egy háznál tudom ezt megcsinálni, mert elfogyott a tégla. Ami viszont megjelent, az az expedíciók, ami a kézműves szinten már megjelenik, és akkor ehhez különböző eszközök kellenek majd. A különböző expedíciók során sok mindent lehet találni, de ez a legalapvetőbb expedíció. Itt az új világot lehet felfedezni, tehát egy hasonló környezetet fogunk majd felfedezni, mint Közép-Amerika, Dél-Amerika, de egyébként az expedícióknál sok mindent lehet még találni, többek között például állatokat, egzotikus növényeket. Közben Monte Cristóban tűz ütött ki, úgyhogy nézzük is, de már jelezte is, hogy Fire Overcome, tehát hogy már túl vagyunk a tűzeseten, szerencsére. Itt meg hiányzik az agyag. És ha jól tudom, akkor ezen a szigeten nem is lehetett agyagot termelni. No. Willy megkapta közben a maga kis csomagját, kaptunk érte 4000 pénzt, a pénz az most nagyon-nagyon kell. Szóval, hogy az expedíciókkal kapcsolatos gondolatomat befejezzem, azért nem állítottam rá még az expedícióra senkit, mert ehhez hajó kell. És jelen pillanatban egyetlen egy darab hajónk van, szóval építettem én itt egy hajógyárat, és majd itt fogjuk tudni ezeket a hajókat megépíteni.
A schooner az egy nagyon alapvető hajó, 20 darab deszka, illetve 10 darab vitorla kell hozzá. A vitorlát az cérnából, illetve fonalból fogják készíteni. Azt én már itt el is készítettem. Ide még be kell rakni, hogy ez működőképes legyen, a bárányoknak való karámokat, és akkor, hogyha ez megvan, akkor indulhat meg a termelés, a fonal termelés, vagy gyapjú termelés, és akkor ez lesz az, amit majd ide a vitorlagyárba be lehet szállítani. Egy enyhe profitunk van, és közben pedig tudok még több kézművest a városba vonzani. El kell vinni ezzel a hajóval ezt a küblit, ezt a nagy küblit a Quingnek, és utána akkor még a Morcos néninek a másik küldetését is teljesíteni fogjuk, mert pénzt ad, illetve a jó indulatát is elnyerjük vele. Teljesen jó, és akkor most jöhet a következő, a Collection Quest, ahol 4 ilyen uszadékot kell fölszedni, és visszajuttatni a Morcos nénihez. Akit az előző részben még Tokaszalonnának hívtam, de hát ez sértő, hiszen kicsit hasonlít Viktória királynőhöz. Nos, van arra is lehetőség, hogy más kontinenseket fedezzük föl, ez az NBSA, ez a Lands of Lion DLC-vel jött be, ami az Anno Season 2-es pack-ében található, tehát a 6. DLC-je volt az Annónak. Tehát ez az, amivel más kontinenseket is föl lehet fedezni, de az alap felfedezni való az a közép-dél-amerikai kontinens, amit az előbb láttatok, viszont ezt is majd föl lehet fedezni, szóval az a lényeg, hogy jó sok hajóra lesz szükségünk. Mert ehhez majd több hajó kell, hogy legyen, aki a küldetéseket is végrehajtja, legyen, aki felfedez. És lehetőleg nem a legegyszerűbb hajók, mert az expedíciók során számos veszély fog ránk leselkedni. Kéne nekünk fegyver is, mert a fejlettebb hajókhoz, azokhoz fegyver szükségeltetik. És itt is a fegyvergyár, csak nincsen hozzá elég munkásunk, de ezen lehet segíteni, mert itt Epedbe várják a farmerek, hogy munkások legyenek. Még 2, és akkor mehet is a fegyvergyár. Méghozzá, mivel ehhez vas és szén kell, illetve az ebből előállított tömb, ezért ide fogom telepíteni. Legyen jó közel. Akkor nem kell sokat bajlódni azzal, hogy átszállítsák. És még ide az utat meghúzom. Jó, a térkép szélére kellett elmenni, hogy összeszedjük ezeket az uszadékokat, de úgy látom, hogy most már menni fog. 1. 2. Szerencsére egy helyre gyűjti.
On our way. És akkor mehet is vissza az Omarához. Mi pedig nézzük, hogy akkor mit kéne csinálni. Ki az, aki majd jó lesz expedícióra? Biztos, hogy nem Schooner, és biztos, hogy nem Gunboat, ők eléggé picik. Egy fregat, az jó lenne. Ehhez kell 20 darab vitorla, ebből jelen pillanatban 4 van, illetve 15 darab fegyver. Ebből 0 van, de már elkezdtük az ágyukat gyártani. Valamint arra is van lehetőség, ha nem is most, de majd a későbbiekben, hogy vegyünk Archie-tól hajókat. De az nyilván drágább, mint hogyha mi magunk állítjuk elő. Viszont az első dolog, amit csinálni fogok, az mindenképpen az lesz, hogy egy ilyen schoonert fogok legyártani, egészen egyszerűen azért, mert ezekhez a delivery questekhez, vagyis ahol el kell szállítani A pontból B pontba valamit, ezek a schoonerek is meg fognak felelni. Ha már olyan küldetést kapunk, ahol valamelyik hajót, ellenséges hajót, kalózhajót el kell süllyeszteni, akkor ez már nem lesz elegendő. Akkor mindenképpen már olyan kell, ami tűzerővel is rendelkezik. És közben megnézem, hogy mivel lehetne elnyerni a kézműveseknek a jó indulatát. Sört szeretnének. Ha sört kapnak, akkor 37 darab aranyat fognak fizetni, tehát akkor az eléggé meg tudja lökni a bevételeimet. Ezt ugye talán már mondtam az előző részben is, hogy erre érdemes figyelni. Van gabona, a gabonából készítenek malátát, illetve van ez a hop farm, amivel viszont nincsen meg ennek a hapnak a feltétele. Most itt két lehetőség van megint, vagy valahonnét behozunk, de ez esetleg nehézkes, vagy megnézzük azt, hogy van-e arra lehetőség, hogy Madame Kahiánál tudunk-e kapni ilyen jellegű itemet. Most jelen pillanatban nem, de arra lenne lehetőség, hogy mondjuk 5000 arany áráért újra kapjuk ezeket az itemeket. Most nekem még az 5000 arany is sok lenne. Úgyhogy ilyet most nem játszunk. Viszont megnézzük, hogy Willy mit szeretne. Ez jó lehet. Escort küldetés. 13 000 fizet. Jó, menjünk ide. Ugye, mint neve is mutatja, az a lényeg, hogy meg kell védenünk egy ellenséges hajót a keletkező tűzerőtől. Viszont úgy gondolom, hogy lehet, hogy egy hajó ehhez még kevés lesz. Oké, schoonert már lehet építeni, építsünk is egyet. Nem kerül pénzbe, csak nyersanyagba. És úgy látom, a többi sem kerül pénzbe, csak nyersanyagba. Csak idézőjelben. Enyhe hiány keletkezett a munkásokból, de ezt lehet pótolni. Ilyenkor viszont, amikor munkaerőhiány van, akkor érdemes megnézni, hogy mindenük megvan-e, amire szükségük van. Úgy látom, hogy mindenük megvan, kivéve a sört. Magát, a sört, az biztos, hogy nem fogom behozatni, mert az drága lenne, de az alapanyagát, ezt a happot, vagyis a komlót, azt megpróbálhatjuk importálni.
Itt a kereskedő központban be lehet azt állítani, hogy mennyi az a minimum szint, amit mindenképpen szeretnék, hogyha behoznának. Aztán, hogyha van nekik, akkor ezt valószínűleg be is fogják nekem hozni, levonják a pénzt, és onnantól kezdve indulhat a nagyüzemi sörgyártás. Itt ezt még nem fogom megépíteni, szerintem megvárom, hogy jöjjön egy kis komló, és majd akkor, illetve hogyha jobban állok anyagilag. Viszont nézzük akkor, hogy a kézműveseket mivel lehet még boldogabbá tenni. Lehet majd őket boldogabbá tenni azzal, hogyha színházat kapnak, de ez csak akkor, hogyha legalább 250 kézművesünk van, illetve hogyha rumot kapnak, de ez meg az 500 kézműves a feltétele. Nagy dolog történt, megvan az első hajónk, ez azért jó nekünk, mert akkor az Archie féle küldetést azt végre is tudjuk hajtani. És eladó egy hajó. Ő pedig egy Clipper. A Clipper a szállításra való hajó, tehát nem fog tudni harcolni. Kelleni fognak nekem a hajók, úgyhogy őt most megvesszük. Ezt az Invincible-t. És akkor azt mondtam, hogy nem fog tudni harcolni, de szerintem valami alapvető tűzereje azért lesz, illetve majd mindjárt kiderül, hogy lesz-e. Megpróbáljuk ezt az escort küldetést végrehajtani, mert ezért 13 000 aranyat kaphatunk. Meg még egy elég hasznos itemet is. Közben pedig a schooner az akkor menjen tovább. Willy még ajánlott valamit, ez is az escort küldetés. Akkor minket ez nem érdekel a schooner szempontjából. Ilyen csillagokkal jelöli a játék, hogy hol van küldetés. Van, hogy egyszerre 3-4 darab küldetés is van, hogy csak nagyon kevés elérhető. Jöjjenek még az emberkék, szerintem ezt itt majd mind be fogom építeni. De lehet, hogy ide föntartom a helyet különböző kulturális épületeknek. Mert ha meg át kell helyezni, az csak nagyobb macera. Mi a helyzet a másik szigeten? A másik szigetet is lehet bővíteni. Maradjunk ennél az építkezésnél, ez nekem tetszik. Csak fontos, hogy körbe kell venni a házakat utakkal, hogy legalább egy ponton érintkezzen, mert különben le fognak rohadni. A dekorációs elemek között nagyon sok van, amiből lehet egyébként választani. És hasonlóan a City Skylines-hoz, itt is a fák folyamatosan fognak megnőni. Elkezdett fölfele menni a pénzünk, ez jó. És elég sok munkásunk van, tehát őket mind föl lehet fejleszgetni kézművessé. A kézművesek ugyanis többet adóznak. Hol vagy te, Clipper?
elvileg tehát már mindent kifejlesztettünk ezen a szinten, kivéve egyet, ami viszont nem lenne egy haszontalan dolog, hogy megvédjük magunkat, és most ezt meg is fogom építeni, mert csak 10 a fenntartási költsége, viszont elég hasznos abból a szempontból, hogy el akarnák foglalni a szigetünket. Ez egy ilyen kis ágyú, ez a kedvesség, ez ha ellenséges hajók jönnének, akkor majd tudja őket lődösni. Alapvetően kalózok azok szigeteket nem támadnak meg, csak hajókat. Aki a szigetet megtámadhatja, az a Queen, aki nem fogja, illetve a morcos néni, aki nagyobb eséllyel tudja ezt megtámadni. Oké. It's wise to be ready to move. Itt a flagship, itt a schooner. Jó, akkor menjünk mind a hárman. Ezt szerintem kelleni fogunk. És akkor az lenne a feladat, hogy ide bemenni mögé, és akkor majd őt végig kísérni, ezt a hajót, úgy, hogy ne süllyeszék el. Mert hogy azt meg fogják próbálni. Egyébként ez nagyon jó, hogy a játék bevárja, amíg el tudjuk kezdeni a küldetésünket, mármint ezt az escort küldetést. Én pedig megvárom, amíg itt a hajógyárban a 15 darab fegyver összegyűlik, és akkor fogom legyártani az első fregattot, és azzal már majd elmerek indulni az új világ felé. 2 darab expedíció van jelenleg az új világ felé, illetve az oroszlánok földje felé, ami egy Afrika környezetre hajaz. Én szerintem az új világ expedícióval fogom kezdeni, mert ez úgyis egy nagyon hosszú játék lesz, és előbb-utóbb, ahogyan fejlődünk, egyre inkább az új világból származó nyersanyagokra lesz nekünk szükségünk. Utána meg az afrikaiakra is. Kézművesek szeretnének majd konzervet, ez sem egy annyira nagyon egyszerű dolog, de ez talán egy barátságosabb történet. A kézműveseknek a konzerv az majd már most is jöhet, és ráadásul ezért fizetnének is, még pluszban, kicsit boldogabbá tenné őket. A vas az már megvan, kell hozzá marha, kell hozzá piros paprika, a marhából és a piros paprikából csinálnak, itt úgy nevezik, hogy gulyás, de tulajdonképpen egy ragu, és ebből a raguból és a vasból tudják majd a konzervdobozt legyártani. Ez így mind nagyon szép és jó, ezek így mind vannak. A probléma az nekünk az, hogy ahhoz, hogy mi konzervgyárat tudjunk építeni, ahhoz ablaküveg kell. Tehát akkor ugye minden mindennel összefügg ebben a játékban, és kell nekünk egy ablaküveg készítő, ami nem kevés 100 darab kézművest fog igényelni. Az ablaküveg készítőhöz kell fa, az már megvan, illetve kell üveg. Értelemszerűen az üveg megint 100 kézművest fog igényelni, és az üveghez, a sima üveghez pedig kelleni fog homok. Úgyhogy akkor kezdjünk ezzel, mert ez itt található. Alapvetően mind a két helyre lehetne építeni, de azt nézem, és ez annyira nem tetszik, de még itt is van egy partszakasz. Nem fogom most ide építeni, csak a későbbiekben majd szükség lesz arra, hogy egyre több halunk legyen, úgyhogy én ezt most ide rakom le, első körben, gyűjjön a nyersanyag,
Úgy látom, hogy a Warhouse is közel van. Ezt pedig el akartam fogadni, de mindegy. Queennél amúgy is jól állunk. A Warhouse is közel van, tehát akkor ebből nem lesz probléma. Fölvonul a seregem. Attention for the Admiral. És akkor minden jól megy, majd meg tudom keresni a hajónak az árát. Fleet on the move. Menjetek kicsit gyorsabban. Ez nagyon gatya ez a profit. Mondhatni pont a semmi kategória. És akkor nézzük. És rányomok, hogy eszkortálják, és akkor mehet is a dolog. És úgy látom, hogy majd egy adott pontba kell eljutni. Ez már egy másik küldetés. Nyilván azért kell a hajónak a védelem, mert meg fogják próbálni megtámadni. Közben pedig próbálok valamit kezdeni itt ezekkel. Sör az nagyon kéne nekik. Halljuk is. Attention for the Admiral. Gyertek csak. Az a szerencse egyébként. Jó, akkor ti kísérjétek tovább. Flagship at your service. Oké. Attention for the Admiral. Az a szerencse egyébként, hogy csak egyszer szoktak jönni. Tehát ha egy ilyen attakot elhárítunk, akkor utána tulajdonképpen a zsebünkben van a küldetés. Flagship ready for orders. Fejleszgettem még tovább az épületeket. Kezdetben még ez az, ami hasznos lesz. Ez meg majd a Docklands DLC-vel jövő épületeket fogja jelenteni, ami szintén egyfajta kereskedésre lesz alkalmas. Ó, nagyon jó! Behozták nekem a komlót. Ez nagyon jó. Ezek szerint Madame Kahia az valóban árul komlót, és akkor nem nekem kellett így elmenni érte. 3 darab búzafarmon van, de búzából nincsen olyan iszonyatos mennyiség, úgyhogy akkor még egyet tolunk. Így ez okés. És akkor itt körülötte majd lehet ezeket megcsinálni. Jöhet a maláta készítő, csak ennek mondjuk az a baj, hogy 150-es a fenntartási költség, ennek meg még 200-as, és mivel 131 a profitom, ezért akkor eléggé bajba fogok kerülni. Úgyhogy legyen az, hogy eddig megvárom, hogy mi az, ami kelleni fog, és akkor nézem, hogy mi az, amit viszont el tudok adni. Mert például disznóból elég sok van, úgyhogy az eladás pedig úgy fog működni, hogy definiálok egy minimum szintet, mondjuk legyen ez 50, és a maradék disznót pedig akkor el fogják adni. Tehát addig el lehet adni. Ide jön majd a Kahina, és akkor elviszi. Vagy akár Archie is, akinek éppen szüksége van rá. Úgy tűnik, hogy ezt sikeresen megoldottuk.
Nagyon jó. 13 000 arany. Egy tűzijáték. És a tűzijátékot azt kikapta meg. Most már nem kellettek. Fleet awaiting orders. Tűzijáték itt van a flagshipben. Okés. A flagship az visszamehet New York Citybe, és közben megnézzük, hogy mi az, amit még lehet. Még 5 darab ágyú kell, és tudunk fregattot építeni. És akkor lehet, hogy az lesz, hogy elküldöm majd őt expedícióra. Próbáljuk meg, tehát ezt az Invincible-t, ezt elküldjük, 92-es a morálja, az nem olyan rossz. Rakunk bele pici halacskát, így már 100-as. És kellene még tengeri erő, akkor csak a fregattot tudjuk elküldeni. A flagshipet nem fogom elküldeni, illetve kell majd valamilyen orvosság. Azért, mert hogy védekezni kell a betegségek ellen. Tehát akkor összefoglalva, itt lehet látni, hogy mi az, ami kell ezekhez, tehát kell hozzá mindenképpen egy morál. Kell hozzá az is, hogy legyen tengeri erő, mert valószínűleg ellenséges erőkkel fogunk találkozni, és azokat le kell majd durrantani. És kelleni fog még valamilyen orvosság is, és az orvosság az pedig mi lehet? Schnapps, vagyis ez vodka meg krumpliból készül, lehet orvosságként funkcionálhat a ruha is, a szappan is, illetve a krumpli is. A krumpli gondolom a C-vitamin tartalma miatt, hogy ne kapjanak skorbutot. Nem foglak téged most elküldeni, mert akkor nem lenne sikeres az expedíció, hanem úgy fogjuk mi ezt csinálni, hogy megvárjuk, míg a fregatt az itt lesz, építünk egy fregattot, és utána, ha azt elküldtük az expedícióra, akkor majd építünk még egy másik fregattot, és akkor már lesz egy alaptűzerőnk. Jó, közben meg el is kezdett fölfele menni a pénzünk. Csodálatos. És terjeszkedjünk tovább. És ahhoz, hogy tudjuk fejleszteni magát a kikötőt, is már üveg fog kelleni. Na nézzük. Jújjújjújjújjújjúj. Ezt egy kicsikét meg kell nekünk változtatni. De 185 influencünk van, úgyhogy meg tudjuk változtatni. Most jelentősen. Aminek Queen nem örül, de az Omara majd viszont örülni fog. Such a thrill when it picked. You gained an influence bonus. És annak hatására, hogy jó híreket olvashatnak az emberek az újságban, már is följebb ment a bevételünk, ezáltal a profit is. Itt a városháza, és ehhez is üveg kell. Most már nem fogjuk megúszni ezt az üveges dolgot. Muszáj lesz megépíteni. Első körben akkor építsük egy ilyen üvegest, aki majd a fából és a kvarcból üveget fog csinálni, és hogyha az elegendő lesz, akkor majd jöhet az ablakkészítő is. Az ablak ezen a szinten az már egy nagyon alapvető dolognak számít. Nézzünk akkor valami eszkortos cuccot. Elfogadjuk, és akkor azt mondja, hogy ide is kell nekünk jönni, hogy ezt megközelítsük, egy schoonert kell megvédeni. Közben pedig megjelent itt egy másik. Ó, na ez egy nagyon jó kis, ez a csempészet történet, és ezért elég sokat hajlandó fizetni,
majd ezt mindjárt meg is fogom mutatni, hogy mit jelent, és ráadásul azért is jó, mert a leendő városházánkba, amit építeni fogunk, oda majd egy képet, itemet tudunk szerezni. Közben elkezdem akkor ezeket a beef farmokat és társait megcsinálni. Van mindegyiknek egy-egy fenntartási költsége, ami nem annyira jó, de Ship under attack. igazából ez kelleni fog. These men know the Kalózok ice. megtámadtak. Csináljunk valamit, mert nem szeretném elveszíteni ezt a hajómat. És a schooner az nem tud visszalőni. Take the rudder. Gyere vissza ide. De marha répa vagy, na menj gyorsan. Menj New Year City-be. We'll scuttle you. Hogy rohadnál el? Fú, na ezért bosszút fogok Ship állni. was destroyed. Ezért bosszút fogok állni, az biztos. Te kis... You will bring a pocket knife, won't you? Flagship commencing escort. Mehet a flagship, eszkortáljon, és akkor ezzel majd mindjárt megcsináljuk a csempész küldetést. Te úgyis csak dísznek lennél itt, mert te egy clipper vagy, te nem tudsz lőni semmire. On our way. A zenéből azt hallatszik, hogy valahol tűz ütött ki az egyik városban, de van, hogy a játék csak úgy random is bedobálja ezeket a zenéket, de itt nem, itt van. New Year City-ben. De már oltják, hogy a közepesen nagy területen ég a dolog. Még minden szép és Flagship jó commencing legyen. escort. Itt elkezdték nekem lőni megvédeni kívánt hajót, de a flagship a sokkal Ship under erősebb. attack. Flagship commencing escort. Szépen szétlőtte. És még mindig ég You're tying the knot. Never. a tűz, de szerintem lassan le fogják győzni, meg azt hiszem, hogy van arra is lehetőség, hogy több embert mobilizáljunk. Konkrétan 2 tűzoltóság is van, lehet még egyet mobilizálni, és akkor gyorsabban tudják eloltani a tüzet. Szerintem ezzel most már nem lesz probléma. Legalább ezzel. Jó! Tudunk fregattot építeni, építsünk is egyet. Itt mi a helyzet? Köszönjük, jól vagyunk. Kár, hogy ezt a kis schoonert azt lelőtték. Gunboatot kellett volna építenem. Megmutatom ezt a csempész küldetéses történetet. A csempész küldetésnek az a lényege, hogy valahogy úgy kell beszivárognunk, hogy ne vegyenek minket észre, vagyis flipperrel idejövünk, és megpróbáljuk innét
erről a teherhajóról ellopni az árut. Nem szabad ezeknek a ható sugarába belekerülni, pontosabban nem szabad tartósan belekerülni. Tehát ez egy ilyen ügyességi játék tulajdonképpen. Na, még egyszer megtámadtak? Cannons! Apukám, arra menjél már és lőd szét. Flagship commencing escort. Azért. Kicsit megsérült, de ettől még épségbe oda fog érni a cucc. Nézzük most akkor ezt a csempész küldetést. Ennek ugye az lenne a lényege, hogy nekünk úgy kéne megközelíteni a hajókat, ezt a két ilyen zöld körrel jelölt hajót, hogy ne menjünk a hatósugarába, tehát ne vegyenek bennünket észre, és addig kell majd a hajóból, ott a képen látható teherhajóból kipakolni a cuccot, amíg ők picit távolabb vannak. Hogyha ez sikerül, akkor onnantól kezdve már sima liba az egész, akkor már megoldottuk a küldetést, de addig az fontos, hogy ne vegyenek bennünket észre. Most itt megközelítem a hajóval. Egyébként nem a Clipper a legjobb a csempész küldetésekre, hanem sokkal inkább a Schooner vagy a Gunboat, de ugye a Schoonert azt sajnos lelőtték, Gunboatom pedig még nincsen. Közben a Queen szeret minket, mert adott csak úgy 2400 aranyat, és akkor most, hogyha meg tudom ezt közelíteni, akkor ki is fogom tudni venni belőle a csempészárút. Nem volt egy egyszerű történet, de végre úgy tűnik, hogy sikerül ellopni ebből a teherhajóból a cuccot, és innentől kezdve az őrök már nem fognak figyelni, mehet is a Quinkhez a biztonságba helyezett áru, és akkor közben nézem, hogy milyen egyéb küldetések vannak még, majd még itt lesz egy escort küldetés, ez azért jó, mert egyszerre Willynek és Omarának is a jó indulatát meg lehet nyerni, közben pedig Omara bőszen lövi a kalózokat, nem baj, meg is érdemlitek, és neki már erősebb hajói vannak, úgyhogy igazából megeszi őket reggelire. Your artistry has borne fruit. Sweet rain after the long Király. drought. Közben föllépett egy munkaerő hiány a munkásoknál. Vidd vissza a fővárosba, és nézzük, hogy milyen küldetés van még itt. And always help a man. Úgy tűnik mostában ezek az escort küldetések mennek, és ezt a szigetet szerintem be kéne húzni. Amihez, ha jól tudom, fa kell meg vas. Pontosabban acél. A fa az megvan, és az acél is, Ship construct. tehát elvileg akár ez jó is lehet. Jó, őt elindítjuk most mindenképpen egy expedícióra, méghozzá az új világ felé. Ő pedig nem a Clipper, hanem a Starfish, 62% a morálja, de teszünk bele piát, már mindjárt 100%, és a pia az akkor úgy tűnik, hogy a medicinának is megfelel, úgyhogy akkor így szerintem te mehetsz is, indulj el, és fedezz föl nekem az új világot. A mai rész egyébként addig fog tartani.
Míg föl nem fedezzük az új világot, ez nem lesz annyira nagyon egyszerű. Jöhet még ház. És most már van üvegünk is, ez jó. 31 darab üvegünk van. És akkor most kéne valahogy az üvegest is megépíteni. Az a baj, hogy 200 a fenntartási költsége, de muszáj lesz. Legfeljebb azzal a trükkel élünk majd, hogy megépítjük, és utána meg majd leromboljuk. Ide ez be is mehet. Közben pedig akkor szerintem a Clipperrel megpróbálok egy új townt behúzni. A Clipper az arra jó, hogy nincsen tűzereje, viszont nagyon nagy a Ready for a challenge. tároló kapacitása. Take the rudder. De most meglátjuk, ezt mindig el szoktam egyébként rontani, hogy akkor mennyi is egy új szigetnek a behúzása. Lehet, hogy még tégla is kell hozzá, de azt hiszem, hogy talán az nem. Viszont ez nekem itt kell, mert ez egy elég jó és elég nagy sziget, még ráadásul komló is van. Krumpli az nem is annyira, de a nitrát az majd a későbbiekben jó lesz. És majd kéne még egy hajó, On our way. és akkor már azt mondom, hogy egészen jó. Viszont most már, hogy megindult a termelés, mindent termelünk, vitorlát is, fegyvereket is, most már azért nem annyira rossz, már megy a dolog. Na, Zsolti Civilization-t Fancy játszik. making hay while the Mi sun is shines, fogunk master. majd, I nem need help with me felejtettem el. lonely troubles. Egy jó kis találd meg a kutyákat küldetés. Keresd a kutyákat a városod utcáin, jellemzően majd a farmerek rezidenciája környékén. Na most egyébként annyira nem szeretem ezeket a küldetéseket, mert ezek a tarka kutyák olyanok, hogy hol felbukkannak, hol eltűnnek, és aztán próbáld meg őket megkeresni, mint például most is, az Istenért nem találom őket, de semmi baj, majd a később visszajövök, és akkor szerintem újra fognak töltődni. Közben a mi kis Starfishünk már elindult bőszen az új világ felé, de ez egy idő, amíg elér a térkép széléig, úgyhogy még erre várni fogunk, mire megindulhat az expedíció érdemi része. Itt pedig sikeresen be is tudom húzni az új szigetet, mert csak 10 deszka és 8 darab acél kell hozzá, és ez azért is nagyon jó lesz, mert sok értékes nyersanyag található ezen a szigeten, többek között komló is. Omara ennek örül, mert hogy terjeszkedtünk, Willy ennek nem örül, de annak, hogy jó a katonai erőnk, annak viszont örül, hát annak meg kell, hogy mondjam én is, mert ahogyan a régi mondás tartja, ha békét akarsz, akkor készülj a háborúra, szóval nem baj, hogy van egy alaptűzerőnk. Hogy is nevezzük ezt el egyébként? Ó, nagyon szép vízeséseket látok itt. Kicsit van egy olyan érzésem, mint hogyha az anno 2205-nek az elődnek a motorját használták volna föl, amikor ezt a vízeséset látom, de jó, akkor legyen az a neve, hogy Waterfalls, ilyen nagyon egyszerűen. Vagy Waterfall Town. Legyen Waterfall Town. Vízesés város. Nem city, mert egy city már van, de azért így egészen jó. Oké, akkor új sziget,
Új szigethez mi az, ami kell? Új szigethez kell önellátás, tehát mindenek előtt legyen neki fája és deszkája, illetve kell, hogy legyen neki még raktára is, valamint emberek is kellenek, értelemszerűen. Szerintem most nem a centrumot fogom megépíteni először, hanem majd az ipari negyedektől közelítem ezt a dolgot. Közben jól be is mentünk a veszteségbe, de nem akkora nagy probléma ez. Beköltöznek, kell nekik még piac, ami szintén egy 10-est fog igényelni. Ezt viszont már ide a központba teszem le, nem baj, majd egy kicsikét távolabbra elmentek. És majd halacska, úgy első körben. De most először költözzetek be, és halacska az addig amúgy sem kell, amíg nincsen legalább 50 farmer. A new commission. Jó, király, ez akkor megvan. És amit majd még be lehet húzni, az esetleg ez, de lehet, hogy erre majd valaki ráteszi a kezét. Alapvetően az a tapasztalatom, hogy a nagy szigeteket érdemes behúzni, de vannak kivételek, tehát amikor valamelyik olyan speciális nyersanyagot tartalmaz, akkor érdemes lehet egy kisebb szigetre is rámenni. Ilyen speciális nyersanyag lehet például ennek a szigetnek az erőforrása, aminél bundát tudunk majd szerezni. How we've longed to get back to the blue. A kapitány azt mondja, hogy az expedíció úton van, és ennek Willy Wibblestok is örül. Viszont most megint sikerült egy enyhe mínuszt csinálni, nem baj, ezt be fogjuk hozni, különösen, hogyha már lesz sör is a lakosság számára, és úgy látom, hogy erőteljesen lehet a kézműves szintre fejleszteni a házakat, ami majd szintén egy adóbevételi többletet fog jelenteni a városunk számára. És ezzel egyébként új épületek is hozzáférhetőek. Ha jól látom, akkor már van 4 darab üvegünk, ami egyel kevesebb a kíválatosnál, viszont kéne, hogy legyen majd még a célunk is. Illetve a 43 téglából biztos, hogy itt lehet majd meggyorsítani. És közben elérhető is a Docklands kiegészítőnek a dolgai. Ez a Docklands kiegészítő, ez egy érdekes kiegészítő, egy pici változatosságot ad az export és az importhoz. Ha jól tudom, az annónak talán a második vagy a harmadik kiegészítő csomagjával jelent meg. Közben még megpróbálom ezeket a kutyusokat megkeresni. Kutyavadászat. More's the merrier. De egyelőre nem találom őket. Építsünk akkor Docklands-et. Szóval gyakorlatilag arról van szó, hogy majd, hogyha lesz, itt még elég messze vagyunk ettől, a pénz szempontjából is, akkor lehet egy ilyen nagyon szépen kinéző, kikötő várost építeni, vagy egy kikötői negyedet építeni. Tényleg nagyon szépen néz ki, és annyi haszna is van, hogy a kereskedelemhez majd előnyöket fog adni. De ez még biztos, hogy nem most lesz,
Még az, hogy a nyersanyagok nincsenek, az hagyján, de 25 000 pénzbe is kerül, már pedig amikor 56 000 pénzem van, nem szívesen költeném el majdnem a felét erre a pénzemnek. Még az alapmunkásból lehet ide bevonzani. Mondjuk így ide. Az a helyzet, hogy az annóban a városok olyanok, hogy folyamatos terjeszkedést igényelnek. Tehát mindig kell kiterjesztenünk. Nézzük, mi a helyzet az új városban. Még nem jelent meg az igény a halra, de ettől függetlenül én már tudok építeni, és építek is egyet, mert csak 2 aranyba kerül, viszont a későbbiekben majd jó lesz, hogyha van egy kis tartalék. Akkor azonnal föl tudják tölteni az ő készleteiket. Ez még egy idő lesz, amíg majd ki fogjuk fejleszteni. Mit szeretnél? Escort quest. Jó, legyen. Van flagshipünk, oda megyünk, van clipperünk is, az nem olyan sokat jelent. Szóval lehet, hogy tudunk lassan építeni még egyet, hogy ne tudnánk. Építsük akkor gyorsan. We're taking every care. Ez a 100 darab munkásember csak akkor használódik itt a hajógyárban, hogyha kiadunk valamilyen építési parancsot. És lassan szerintem most már a sör is megállhatja a helyét. Malátásunk az már van, sörös kéne, de ez 75 embert fog igényelni. Valamint 200 fenntartási költséget is, de ezt elvileg bőven be fogja hozni az adóbevételi többlet, amit a sörért cserébe fogunk kapni, szóval ezt mindenképpen meg kell építeni. És közben szebb is lett a városunk, és ezáltal elindulhat a városi fesztivál. Annak következtében pedig, hogy az emberek boldogabbak, láthatjátok is, elkezdett kilőni a profitunk, ez rendben van, most már ez egy combosabb profit, megy fölfelé, és mindjárt elérjük az 1000-eset is, ami korábban nem látott magasságokba repít bennünket. Ez minden gazdasági játékban egy ilyen jó kis kérdés, hogy hogyan tudjuk megteremteni a szükséges anyagi bázist. De most ez nagyon szép. Nem lesz ez mindig így, de ez most nagyon szép. Megvárom, míg a második fregat megépül, illetve ez már a harmadik fregat. És akkor utána tolunk egy ilyet, egy sörgyárat, de úgy látom, hogy egyébként lehet addig is ezt fölfejleszteni, és akkor már megvan a 10 darab, illetve a 100 darab munkás. Betolom ide ezt a sörgyárat, készüljenek a jó kis sörök, borok. Közben pedig a flagship az észrevétlenül le is lőtte
azt a gunboatot, vagy azt, aki fenyegetni akarta, Flagship a mi commencing kis escort. védencünket. Csak a zenéből hallottam, hogy probléma van, de ahogyan jött, az úgy el is ment. Unfurl the sail. Waterfall Townban már megjelent az igény a halacskára, lehet ezt is bővíteni. A későbbiekben meg majd lehet You reached olyan a kikötőket építeni, amelynek segítségével tudnak is utazni az egyes szigetek között, így akkor az egyik sziget munkaerő hiányát a másik szigeten található munkanélküliség tudja kompenzálni. Egyébként az az érdekes dolog, hogy a munkanélküliségre a játék az nem harap, tehát az nem probléma, a munkaerő hiány az viszont igencsak probléma tud lenni. So right here, I suppose. Oké, megy a halacska. Igen. És most már úgy tűnik, hogy a krumpli is jöhet. Attól függően persze, de ha jól emlékszek, akkor van krumpli. Termelésre lehetőség. Én ezt így ide becsapatom, aztán majd All úgyis hands at the ready. ilyet kell rakni. Még ezt befejezem, aztán ránézünk az expedícióra. Ez is a vodka gyár is, és akkor nézzük az expedíciót. Itt ugye egy ilyen történetet ír le, itt az a lényeg, hogy fogságba estünk, és akkor most mit tudunk itt csinálni. Vagy megmérgezzük az őröket, vagy ásunk egy alagutat, vagy készülünk diplomáciával a védelemre. Szerintem most megmérgezem az őröket. De ez nem jött úgy be. És akkor most megint azt kérdezi, hogy mit csináljunk. Vagy ott hagyjuk őket, mondjuk ezt így tudom lefordítani, vagy szembe-szembe szálljunk szembe. Jó. Akkor csak a diplomácia lesz nekünk jó. Egy kicsit lement a morálunk, de azért ez nem annyira vészes a dolog. És akkor most választhatunk, hogy vagy egy vodka és 4 mínusz morál árán folytatjuk, vagy 10 mínusz morál árán folytatjuk, vagy hazatérünk. Szerintem ez a 4 ez elfogadható, menjünk tovább. És akkor mindig lesznek ilyen küldetések. Én sem mindig értem pontosan, meg valamikor lusta is vagyok végigolvasni egy ilyen hosszú történetet, de ugye azért nagyjából rá lehet érezni, hogy mi az, amit Ship ők constructed. akarnak. Jó, megvan a második fregatt, ez nekünk azért nagyon jó, mert akkor most már még több küldetést tudunk elvállalni. To do serve one such as Te egy egyszerű delivery questet adsz, na arra a Clipper is tökéletesen alkalmas lesz. already falls. Aha. Ó. Csak a delivery questnél nekem 14 konzervet kéne gyártanom, és van konzervgyáram? Még nincsen konzervgyáram. Hát akkor ez lehet, hogy bukó. De majd meglátjuk. Nézzük a kutyákkal mi a helyzet. Jól vannak ezek. Üdös dagak. Azt mondta, hogy a farmerek
környékén. Egyébként föl lehet őket ismerni. Valahogy nagyon szeretnek elbújni. Itt van. Ship under attack. Egyszer. Most már old meg magadnak. Keen as a three-legged goat. És egyet kellett csak megtalálni? Akkor okés. Akkor okés. Na, most mivel van egy ilyen fregatom, ezért itt szépen bosszút állok rajtad, és lenyomlak. Take aim! Betakarlak, mint Moszkvát a hó. Prepare to fire! Mondjuk ketten vannak, de nem baj, majd egyenként leszedem őket. Take aim! Még egyet. Prepare to fire! Aztán ott a beosztásod. Hát az egyiket sikerült leszedni, de a másikat is leszedem. Jól érlek. Addig élek is. Coordinates plotted. Admiral! Admiral! Ráér. Persze. Steady her course. Megérdemelted. Megérdemelted. Megyek is vissza. Na. Ez azért már úgy látszik, hogy mi történik. Kalózok támadták meg a hajót, kicsit föl is gyújtottak. Mindent mit csináljunk? Védekezzünk, vagy próbáljunk meg fölszállni, mármint próbáljunk meg átszállni a kalóz hajóra. Ugye, hogy próbáljuk meg azt elfoglalni, vagy próbáljuk meg elkerülni az egészet. Na jó, védekezzünk. Mivel van tengeri haderőnk, 20%-kal nagyobb a sikernek az esélye. És 20 darab aranyat találtunk. Omara ettől függetlenül adott nekem 2400 aranyat, de mi viszont 20 darab aranytömböt találtunk. És akkor most mehetünk tovább. Már nagyobb lesz a lelkesedésnek az elvesztése, de tovább tudunk menni. Willy Wibblestop pedig ajánl nekem, hogyha 3600 aranyat fizettek, akkor tudunk egymásra kereskedni. Ám legyen! És csupa jó hírek, bele se kell nyúlnom. Tök jó, annyira nyúlnék csak bele, hogy a nagy örömködés mellett legyen még egy kis extra profitom. Mert most már 90 000-nél tartunk, úgyhogy kimondhatjuk, hogy kezdünk kijönni a kezdeti nehézségekből. Ugye ez 3,5 óra összjáték után már ideje volt. Sőt, lehet, hogy már több is, inkább 4 óra. Beryl O'Mara Delivery Quest. A Delivery Quest az azt jelenti, hogy neki le kell szállítani valamilyen árut, de nem biztos, hogy mi azzal az áruval még rendelkezünk. Nézzük, mit tudunk New Year City-ben csinálni. Tehát kéne nekünk akkor ez a marha gazdálkodás, amit szerintem én ide a szélére telepítenék ki, azzal a kitétellel, hogy ide teszek be egy warehouse-t is, és Untold perils await us. mindjárt foglalkozom veled is, de ezt most már megépítem. Csak egyet, hé. Ugyanúgy, mint a birkánál, itt is farmokat kell építeni. Igazából, mivel van, építsünk egy silót is, mert van nyersanyag. Jöhet a
farm is. És jöhet ez a kézműves konyha, ahol ezt a gulyást fogjuk gyártani, és még jöhet a gyár is. Mindjárt megyek is az expedícióra. Na, hát ez gyönyörű. Egy ilyen bénító járvány támadta meg őket. Próbáljuk meg ezt valahogy kezelni. Sikerült, és a morál is magasabb lett. És menjünk tovább. Még az is lehet, hogy célba fogunk érni. Nem elképzelhetetlen. Van, amikor nem sikerül elsőre egyébként. Nézzünk további küldetéseket. Megkérdezem, te mit akarsz? Don't you go letting all barrel down now. Hát akkor föl kéne venni Keep itt her constant. valami kis csomagot, és akkor ezt kell eljuttatni. Jó, akkor ez a másik fajta delivery quest. Mert itt ugye az van, hogy neki 14 konzervet kell eljuttatni, ez most vagy összejön 15 percen belül, vagy termelünk annyit, vagy nem. De ahhoz érdekében, hogy összejöjjön, akkor itt beállítom, hogy a minimum az 15 konzerv legyen. Hát maximum az fog megtörténni, hogy ugye most beállítom, hogy ennyit mindenképpen tároljanak el. Nem fogom megvenni, hanem csak be fogom állítani, ami azt jelenti, hogy nem fogják kiosztani a kézműveseknek, hanem magunknak fogjuk tartani, viszont a pénzünk annak következtében, hogy sikerült sört adnunk a jó népnek, nem csak hogy boldogabbak, hanem jelentős mennyiséggel meg is növekedett, és még kell nekünk egy kézműves negyed, ebből még lehet több is. Meg úgy látom, hogy talán a fesztivál is dob valamennyit a dolgom. Ami nekem kéne most mindenképpen, az a városháza. Erre 20 darab ilyen acél tömb kell, ami még nincsen meg. De meg lesz. Hamarosan, mert folyamatosan Stand to termelik. attention for the boss. Elvileg. My regulars report good thing. Na, kaptunk egy ilyen lovat, hogy elvigyük. Hova vigyük? Ide Frigate vigyük. commencing What escort. about that favor? Tehát azt látom, hogy itt kevés a szén, úgyhogy akkor abból még mindenképpen jöhet. Mondjuk úgy ide. Competitors are now at war. Hoppá! Beryl O'Mara és Wibblewobstock háborúban állnak egymással. Szóval akkor el fogják kezdeni majd lőni, ölni egymást. Did I send someone to check on you? Nem baj. Mondjuk nem a tokaszalonnának drukkolok. Az a veszélyesebb. Nézzük, mi a helyzet Monte Cristóban. Monte Cristóban igény lenne egy templomra.
és ezt meg is fogjuk tudni építeni, amint lenne ilyen bricks, csak ez nincsen, és azt hiszem, hogy talán, hogy itt az volt a probléma, hogy nincsen agyag a szigeten, nem baj, azt be tudjuk szerezni viszonylag olcsón, úgyhogy akkor vásároljunk, és itt is állítsunk be egy minimum 50-es szintet. Most nincsen más küldetés, úgy látom, csak ez az egy. We have the devil to pay. Nézzük, mit szeretnének. A probléma az az, hogy kitört a vulkán, sötét van, most vagy visszamegyünk a hajóra, vagy keresünk egy menedéket, egy búvóhelyet a feltörő láváról. Szerintem inkább visszamegyünk a hajóra. Picit csökkent a morál, de sikerült megmenteni az embereket, és menjünk tovább. Possession unlocked. És ha-hó, itt az új világ. Steady her course. Sikeresen fölfedeztük akkor az új világot. Make sail. I am És Isabel ezzel Do not stand teljesen between me új and my country's freedom. nyersanyagokat sikerült elérnünk, amik majd szükségesek lesznek arra, hogy az óvilágba még fejlettebb termékeket állítsunk elő. Nations. És akkor elénk tárul ez a csodálatos sziget. Amely csodálatos szigethez majd megfelelő mennyiségű nyersanyagot kell hoznunk, hogy itt meg tudjunk ragadni, de lehet látni, hogy rengeteg sok erőforrás van, úgyhogy én a mai játékot ezt idáig terveztem, mindenkinek megköszönöm a szíves figyelmét, szép vasárnapot kívánok, és akkor szerintem ez úgy lesz, hogy minden hónap utolsó vasárnapján annózunk egyet, és a következő, a februári részben pedig akkor az új világgal folytatjuk. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmét, ha tetszett ez a videó, akkor lájkoljátok, kommenteljétek, illetve iratkozzatok fel a csatornára. Hétfőn City Skylines, és utána pedig szerdán a szerdai szimulációk. Sziasztok!